Gyere! Bazd meg. Ő veszem. Bazd meg. Azt hittem át. Ez egy gáci nehéz. Gáci nehéz volt. Ó, nem is tudom, milyen videó lesz. Ja, a gameplay csatornám az Barkanyi 1999, aki még nem tudná, de meg kell, hogy tudjátok. Na, ennyi is lett volna a videóm, nem is tudom minek csinálom ezt. Sziasztok! Mármint a fejhallgató is elköszön.